Üdvözletem mindenkinek, én Árpi vagyok, és ez itt a Furcsa Világ következő része. Biztos vagyok benne, hogy mindenhol, nálatok, nálunk, jócskán vannak emberek, akikre ráragadt egy becenév, egy gújnév. Csak az én közelemben van például Rumcájsz, Pampalini, Szandokán, Hablaty, Gúnár, mi van még, Libanyak, és egy egész fészeknyi kacsa. Itt van az egész baromfi udvar. A mai videóban szereplő illetőt is inkább beceneve által ismerjük. Ha azt mondom Földi Viktória vagy Földi Piroska, csak kevesen tudják, kiről is beszélek. Ups, egy üzi a főnöktől, mindegy, nem állok le, mondom tovább. Bár érdekes, hogy még a Wikipédia se tudja eldönteni, melyik az igazi használt neve. De ha azt mondom Pipás Pista, akkor egyből, aha, na várjunk csak. Igen, spoilert lelőve, Pipás Pista egy nő, és ez az ő története. 1886-ban született Ásotthalmon, ami akkoriban átokháza volt. Nagy szegénységben éltek, és apja piált, és rendszerint elverte és terrorizálta az egész családot. Viktória Piroska Pistánk 13. életévét betöltötte, mikor Szeszkós apja Sulák Móriczhoz adta cselédnek. Nem feleségnek, de erről szólhatott volna neki is, Sulák úrnak, mert rendszeresen megerőszakolt a szegényt. Kétértelmű, de ekkor szokott rá pipázása is. Haha, oltári szarpoé volt, de viszont igaz. Az egyik forrás azt állítja, gyereke is lett tőle, másik hírforrás tagadja. Én azt mondom, higgye mindenki úgy, ahogy akarja, a lényeg az, hogy 18 évesen Móricz úr hozzáadta szerencsétlen Viktória Piroskánkat életében a harmadik férfi csapásának, Rieger Pálnak. Tipikus csövörbe-vödörbe szituáció, én is megzakkarnék. 5 gyerekük született, amiből sajnos csak egy maradt meg. Állítólag árvaházba adta azt az egyet is, és az Árvácska című filmből, könyvből, ki honnan, aki olvasta vagy látta, tudhatja, hogy az még nem biztos, hogy jobb a halálnál. Elképesztő, hogy mennyire hiányos vagy nem pontos az adat Pipás Pistáról. Első áldozatának is férjét Rieger Pált mondják, de vannak olyan források, amikben azt mondják, hogy Rieger Pál 1944-ben még élt. Akárhogy is, az viszont biztos, hogy nagyszüleitől örökölt tanyán élt egyedül. Hírnevet is szerzett magának azzal, hogy a helyi kocsmában sorra pofozta fel a férfiakat. Egy bizonyos Pampuskáné kereste fel, hogy likvidálja sógorát, Dobák Antalt, mert felesége szerint nem tud gyereket csinálni. Amint neki tudja, hogy ez mit jelent, 17:30 ütött az óra Tóni bácsinál, és amúgy is ideje lenne már lecserélni egy fiatalabb kanra. Komolyan mondom, csajok, kezdek félni tőletek. Nos, Dobák Antalnak pusztulnia kellett, és Pipás Pista gondoskodott is róla. Öngyilkosságnak álcázva folytotta meg. És ez ugye a lejtő teteje volt még csak, innen nem volt megállás. Kézről kézre adták a nők Pistát, hogy végezzel a kényes melót nekik. Szinte minden cikkben inkább bérgyilkosként említik meg, mint sem sorozatgyilkosként, de azért senki ne egy Nikitát vagy egy Leona Profit képzeljen el. Egy egyszerű nőt, akit ott vert meg az élet a semmire kellő erőszakos férfiakkal, ahol csak tudott. Fizikai erejét kihasználva tanyákra szegődött, ekkor már férfinak adta ki magát. Később azt mondta, csak azért tette, hogy magasabb órabér csikarjon ki a gazdákból. Közben pedig, ha megkeresték az elkeseredett asszonyok egy kis plusz munkáért, ugye tudjuk, miről beszélünk, azt is megtette. Teltek az évek, és a környéken egyre több idősödő gazda lett öngyilkos. A hatóságok letújták, hogy miért is van ennyi öngyilkos a szegedi tanyavilágban, betudták annak, hogy nagy volt a szegénység és a munkanélküliség, sokan vannak, akik nem akarnak így élni. Végül 1932-ben a szegedi ügyészség kapott levelet, melyben megemlítették, hogy itt nem is volt ám öngyilkosság, közeli hozzátartozók segítettek meghalni nekik. 1932-ben Pipás Pistának már elég komoly hírneve is volt, így elég könnyű volt meggyanúsítani ezekkel a bérgyilkosságokkal. Természetesen le is tartóztatták. A legenda szerint női mi voltára csak börtönbe jöttek rá, mert nem volt hajlandó fürdeni, és a többi rab panaszkodott, hogy büzi... Büzi? A legenda szerint női mi voltára csak a börtönbe jöttek rá, mert nem volt hajlandó fürdeni, és a többi rab panaszkodott, hogy bűzik, mint egy darab szar. Mindegy, büdös.
Ez szerintem elég nagy bullshit, mert azért nem létezik, hogy ne lett volna valaki, aki ne vegye észre. Pláne úgy, hogy ő is környékbeli volt, és elég sokan ismerték. De legyen, állítólag a börtönorvos előtt mosdatták meg, ahol kiderült, hogy ő nem is férfi. De ha tényleg így volt, akkor baszki, ilyen váratlan fordulat még egy brazil sorozatban se lenne. 1933 tárgyalásának éve, január 13-a, ami pont péntekre esett. Két gyilkossággal tudták megvádolni, amit be is vallott. Több gyilkossággal nem tudták megvádolni, de biztos vagyok benne, hogy sokkal több áldozata volt. Az ítélet halál. Áprilisban jogerősen is kimondták rá a halálbüntetést. A másik legenda az volt, hogy a saját kötelével akasztották fel, pedig úgy történt, hogy maga Horthy Miklós adott neki kegyelmet, így életfogytiglant kapott. Átszállították a szegedi csillagból a budapesti gyűjtőfogházba, ahol 1940. október 10-én halt meg. Ebből a történetből is nagyon jól kitűnik, hogy a körülmények milyen állattá kényszerítik az embert, hogy túlélje. Minden erőszakos, nőverő gazdán bosszút állt, akin csak tudott. Pipás Pista nem volt más, csak egy bástya a védtelen nők előtt, de ugyanúgy ő is ugyanolyan megtört nő volt. Egy férfi erejű, összetört, magányos nő. Én köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, iratkozz fel, szóljál anyunak is, dobj egy lájkot, írjál kommentet, és hamarosan újból jövök. Sziasztok!